Ez életem legelső és szerintem legdrágább haul videója. A nevem is? Na várjál, lerakom, mert leszakad a karom. Kicsit közelebb jövök, és kontextusba helyezem ezt az egészet. Először is lekerült a hajam. Nos, hát mint tudjátok, csinálom a motoros jogosítványt, és kezdek a rutinpályán, aztán a bukós isakba nem fért bele a fejem a hajamtól. A fejemet nem is fogom már a régi bukós isakomba tenni, mert itt az új. Úristen! Én nagyon régóta szemezek már a sárk sisakokkal, és most kaptam egyet. A rutinpályára szükséged van védőfelszerelésre. Az utcán is jó lenne, hogyha mindenki védőfelszerelésbe nyomatná, és rám sem ez volt a jellemző. Egyedül bukós isak, amik az egyetlen kötelező per pillanat, ugyebár így törvényileg. A sisak mellett még motoros kesztyű volt rajtam. Nem volt rajtam motoros cipő, motoros nadrág, protektoros kabát sem volt sajnos rajtam. Ne vegyetek rólam példát, komolyan mondom. Most már van mindenem. Minket ér a megtiszteltetés, kiunboxingoljuk ezeket a cuccokat. Nem tagadom, mindegyik volt már rajtam, mivel, tehát hogy nehogy már XL-es legyen valami, azt vagyok XS. Extra small. Ekkora vagyok. Ekkora vagyok. Vágod? Ekkora. Pofám meg ekkora. Mindennek a pontos nevét le fogom írni, de nem fogom mondani, mert hogyha nem úgy mondom, ahogy kéne, akkor belém fogsz állni. Gyere. Tudom, neked semmi extra. Első ránézésre totálisan úgy néz ki, mint egy random sneaker. Érted? Vízállót. Az esőben nem fog átázni, amikor mocizok. Merevítés van a cipőbe a bokánál és a sarkánál, ami hát azért egy esésnél elég jól jön. Nekem inkább ilyen Vans cipő vibe-ja van. Így néz ki, hölgyeim és uraim. Volt már rajtam, abszolút nem kényelmetlen, nagyon várom már, hogy felavassam. Ő kérlek szépen egy aramidszálas, erősítésű nadrág. Lefordítom, ha esel és csúszol, nem fog olyan könnyen kiszakadni, mint ha mondjuk egy ilyenben motoroznál. Big ass protector. Rugalmas az anyaga, nem úgy mozgok benne, mint egy ilyen, hát mint egy robot. Kicsit úgy érzem magamat, mint gyerekként karácsonykor. Sokat vaciláltunk azon, hogy inkább egy bőr, vagy egy ilyen szellősebb nyári motoros kabátra essen a választásunk. Viszont nem csak szellős, hanem biztonságos is. Ugyanis CE minősítésű protektorok találhatóak benne a vállánál, illetve a könnyék részénél. Tökéletesen hozza azt a védelmi szintet, amit így elvárnál egy nyári motoros kabáttól. Plusz a gerinchez be van helyezve még egy protektor. Ha a sisakon kívül más nem veszel föl, amikor elmész motorozni, kérlek, kesztyűt mindenképpen húz. Egy esésnél ez a legkritikusabb pont. Mi az első dolog, amit leteszel? Hát baromira a kis mancsod. Szerintem a kézfejen az ütésnyelő védelem az nélkülözhetetlen. Bőr textil kombináció, ami azt jelenti, hogy az anyag strapebíró, és nem fog annyira beleizzadni a kezem. Megsugom, hogy most jön a kedvencem. És ez lehet, egy kicsit hülyén fog hangzani, de nekem még sosem volt saját sisakom. Mindegyik sisakomat örököltem. Én tavaly ilyenkor egyáltalán nem gondoltam volna, hogy olyan videót fogok csinálni, ahol konkrétan könnyezésig érzékenyülök attól, hogy motoros cuccokat unboxingolok. Itt igen, benne van egy Dainese maszk, mert az üzletben felpróbáltam, hogy jó a méret a fejemre. És akármennyire azt hinnéd, hogy a nagy pofához nagy hombárfej tartozik, ez egy XS-es sisak. Úristen! Akárhányszor ránézek, mindig kicsit olyan érzésem van, mint ha először látnám. Legszexibb és dögösebb sárksisak, amit valaha láttam. Szellőző található rajta itt felül a buksiján. Itten. Közben ezt leveszem, mert rájöttem, hogy elfelejtettem az alját bekapcsolni. Szellőző található még itt a nauziánál, mutatom. Hello. A bélése annyira puha, hogy ráhúzod a fejedre, és olyan, mintha a mennyekbe lennél. A bélés kivehető és mosható, ami azt jelenti, hogy hosszú távon is kényelmes és higiénikus tud maradni. Ja, azt mondtam már, hogy van benne napszemüveg. Szerelmes vagyok beléd. Ha esetleg valakit nagyon érdekelne, ez az eredeti plexi a sisaknak, sima átlátszó, benne a pinlock. Már itt vagyunk, akkor engedjétek meg nekem, hogy kihasználjam a lehetőséget, hogy köszönetet mondjak a Karasna csapatának, és külön köszönetet szeretnék mondani Szandinak, aki női szemmel nekem, mint kezdő motoros lánynak olyan kezdő szettet alakított össze, ami csajos, praktikus, divatos, imádom a cuccokat, alig várom már, hogy a pályán felülhessek a motorra az új felszerelésembe. Szóval még egyszer köszönöm szépen nektek, aztán majd next time megnézhetitek, hogy felöltözök, mert az elmaradt.